Hát, sziasztok! Hosszabb szünet után. Többen itt kérdezték, hogy mi van már a palántázással, meg úgy egyébként, hát mi van velünk? Hát igazándiból az elmúlt 2 hétben elég dögrováson vagyunk még. Volt itt láz, meg fetrengés, meg minden, aztán néha kicsit jobban. Hát tegnap már tudtam kinti munkákat csinálni. Egy ideje mászkáltam ide-oda, meg mentem dolgozni, de ilyen fizikai megterhelést nem bírtam. Ezt a kupacot, ugye, ezt egy 2 óra alatt sikerült áthordani onnan, ugye itt volt útba, mert hogy hát állandóan köhögtem, meg belefulladtam, meg ilyenek, úgyhogy eltartott egy darabig, amíg innen eltüntettem. Ugye ez a tujának a eddig levett dolgai, értelemszerűen a tujára sem másztam még föl, és hát itt a cél az volt, meg itt aztán levágtam a rózsabokorból, hogy itt hozzáférhető legyen kényelmesen az emésztő, mert majd valamikor a szippantós autóval ki akarom szippantatni, úgyhogy ahhoz ide kell hívni, de hát ugye itt akkor teljesen útba lett volna. Itt volt ugye előtte, látszik is, hogy hol van meg sárgulva a fű, itt volt előtte az a kupac, úgyhogy az emésztő, tehát a lefolyás egyébként jó, a múltkori kidugítás ez működött, ez csak ilyen offa a kerthez képest, de hogy így működött. Na, úgyhogy hát itt ezért aztán nem nagyon haladnak ezek a munkák. Viszont ami halad, az gyönyörűen látszódik, hogy tényleg halad. Ez a vérszilva, aminek képtelen vagyok most itt fókuszt húzatni, de majd így igen. Ez a vérszilva, ez már rügyezik. Gyönyörű szépen. Ez jelzi egyben azt is, hogy hát el kéne indítani most már itt a tavaszi lemosó permecsezést is. Annál is inkább, mert ősszel ez elmaradt. Ugye, aki emlékszik rá, az emlékszik rá, hogy miért. Nekem már fogalmam sincs, hogy miért maradt el. Gondolom, ilyen időjárás és időbeosztás anomáliák kapcsán maradt el az őszi permetezés. Legalábbis az szokott lenni, hogy rajta vannak a levelek, aztán utána meg már tél van, meg fagy van, meg ilyenek, és aztán valahogy elmarad. Ez ugye nem az idei karácsonyfánk, hanem a tavalyi karácsonyfánk, amit többen mondtak, hogy valószínűleg nem fog megmaradni. Hát kop, én azt mondom egyelőre, hogy ez a karácsonyfa, ez megmaradt. Szépen hajt. Voltak itt hajtásai tavaly, azok, amik aztán ugyanilyenek voltak, és így visszaszáradtak, úgyhogy hát valószínűleg nem locsoltuk eleget a nagy szárazságba, úgyhogy most meg fogjuk idén többet locsolni a nagy szárazságba, de azt is remélem, hogy idén nem lesz akkor a szárazság, ezek ilyen tujadarabok, amik ilyen szárazak rajta vannak, az a tujából jött, úgyhogy én azt mondom, hogy egyelőre ez a kis fenyőcske, ez nagyon szép állapotban van. Közben, amíg haladunk, mesélek. Ugye valaki kérdezte a palántázást is, hogy hát mi van a palántázással? Hát az, hogy még az se történt meg. A palántázás se történt meg. És idén nem is lesz akkor a palántázás. Na itt a másik kupac. Ezek ugye itt egy nagyon kis része, ez a szerencsétlen barackfalmi vagy kihajt, vagy nem. A nagyobbik része az pedig ugye a dió helyett a mogyoró, ugye itt hát nem lett ez kivágva, hanem csak alacsonyabbra lett vágva, majd ez innen szépen újból kihajt, sőt lehet, hogy a másikat is le kellett volna vágni, az építkezésnél ez lehet, hogy ott útba lesz, ez még meggondolandó, hogy a másik mogyoróval is mi legyen, de egyelőre csak ez a felelet, mert hogy idén alig lesz palántázás, csak minimális palántázás lesz, az azt fogja jelenteni, hogy némi paprika, paradicsom saját célra, tehát nem lesz idén eladás, nem lesz chili. Chili nem is lesz ültetve, mert chili szószt sem fogunk készíteni. Ez annak köszönhető, hogy idén jelentős terveink vannak, többek között a terasz beépítése, egy új szoba építése, úgyhogy egyszerűen nem lesz most idén arra idő, ez csodálatos mondat volt, idén nem lesz arra idő, hogy itt a veteményessel szuttyogjak, meg locsolgassam, meg ilyenek, hanem minimalista veteményes lesz. Úgyhogy hát ezzel meg is adtam a választ arra, hogy most palántázással mi lesz. Lesz palántázás, most már nagyon tervezem,
Ugye volt, amikor a januárban palántáztam, volt, amikor februárban. Hát most valamikor így február vége van most már, úgyhogy akkor úgy mondanám inkább, hogy március elején fogunk itt most már csak palántázni. Fekete ribizli is már itt. Fekete ribizli is már itt indul megfelé. Úgyhogy nem nagyon lehet itt késlekedni a lemosó permetezéssel. Igazából ennek már nem is nagyon szabadna adni. Itt a zöld levele. Annak már nem szabadna. Ez volt ugye a tavaly a megkotlott ribizli, piros ribizli. Hát majd meglátjuk, hogy lesz ebből valami. Lehet, hogy kuka, tehát jó esélye, ugye ennek emlékeztek, a kérgek kezdett így lejönni róla. De majd meglátjuk, mi lesz belőle. Szóval most idén a fő prioritás az ismét az építkezés lesz, úgyhogy én azt mondom, hogy hát innen is még be kéne hordani az ágakat. Ugye ezeket meg a dióról vágtam le, mert nagyon-nagyon kegyetlenül átlógott a szomszédhoz. Itt már nem lehetett elhajtani a traktorral normálisan, úgyhogy fogtam. Ugye itt ott már valaki fut is kutyával, úgyhogy hát még ezt is innen be kéne vinni, ne legyen itt útba. Ez mondjuk csak esztétikai kérdés, de hát akkor is. De hát ezekhez még erőt kell így gyűjtenem magamnak is, hogy ezeket behúzoljam. Meg egy kicsikét darabolni kell rajtam ezeket a nagyokat. Át se fér a kapun. Meg én sem nagyon tudom áthúzni. Hát aztán az is elmaradt. Itt ezeket a türkesztáni szileket is még akartam itt a télen alakítani. De az is elmaradt. Halió! Mert itt azért nagyon ráárnyékol erre a körtére. Úgyhogy ezekből is akartam bokrosítani inkább, hogy bokros legyen. Hát, sok mindent terveztem, aztán töredékelet, mindig volt valami. Na, és hát idén palánta ügyileg az a helyzet, hogy ugye ezt a kicsike utólag telepített, ami kimondottan a csiliknek volt. Jön ki az egyik rögzítő vas. Csiliknek volt kifejlesztve. Szereztem közben saját kerti papucsot, már nem a rózsaszín, kaptam az asszonytól egy feketét. Bocsi. Most már pedig jól vagyok. Szóval itt lesz a veteményes. Ugye ősszel elmaradt ennek a betrágyázása is. Ugye ezt én beszoktam mindig ősszel trágyázni. Na, az is elmaradt. Úgyhogy itt lesz a veteményes. Hát ide meg kukoricát fogok most csak ültetni. Ezekbe a lyukakba. Azt nagyon szeretjük, a csemegekukoricát. Bár ugye rengeteg most ez a kukac, amit már tavaly is láthattátok, ami szépen még a kukoricának a torzsáját is keresztül fúrja. Brutális egy jószág. De hát na. Ennyit sikerült egyébként most csinálni itt télen, hogy ugye lemeszelgettem a fákat. De hát azt is egy rétegbe sikerült lemeszelni. Úgyhogy elég foltosak, mert azóta volt már pár eső. És hát nem mondom, hogy csodálatosan sikerült. Ezt is le kéne igazából még egyszer meszelni legalább. Bár most már lassan mindegy, mert most van az az idő, amikor ez tulajdonképpen működik, hogy süti onnan a nap. És ugye nem tud az a fele fölmelegedni, most gyönyörű szép napos idő van. Gondolom a napellemek is termelnek, mint az állat. Úgyhogy hát ezt is át kéne még egyszer kenni szívem szerint, vagy kedvem szerint, de nem lesz valószínűleg átkenve, legyünk realisták. Na és akkor ez az idei karácsonyfánk. Hát ez majd meglátjuk, megmarad-e vagy sem. Jobb ötlet hiány ide letettem. Egyelőre puha. De lassan nem nagyon van hova tenni a karácsonyfákat. Aztán ugye ez is egy új ültetés. Ezt ugye ősszel ültettem. Ezt a jószágot. Igen, ez egy őszi barack. Hirtelen. Ezt a benti őszi barack helyett ültettem pótlásnak. Meg kellett néznem a cédulát, mert nem volt emléknyomom róla, hogy én mit is ültettem. Hát, hiába, na.
Szóval most valahogy ez a szezon, ez nem. Na, hát ugye, és akkor itt lesz a kérdés, hogy mi van ezekkel a nyomorult datolyaszilvákkal. Ugye ez a csúnyábbik, aminek ugye ott nagyon széjjel ment a kérge. Hát majd kíváncsi leszek, hogy mi lesz abból. Hát valószínűleg kihajtani még most is ki fog, hanem így hosszabb távon mi lesz vele. Meg a föntivel. De hát ezek ugye mindig későn hajtanak ki. Ott megállt közben az építkezés. Egyelőre. És ugye itt van a füge, amit az egyik kedves nézőtől kaptunk valahol a levél alatt. A levéltakarás alatt. Hát majd várjuk, hogy ki jön, nem jön ki, mi történik. Ugye ezt jó vastagon betakartam levéllel, hát ez most arra már összeesett ekkorára, de az egész fügécske, hát kb. Ekkora lehet, amennyi kilóg belőle, úgyhogy lassacskán, hogy esik össze a falevél anyag, ugye ezek mogyorólevelek. Ennek az elő kéne kerülnie. Fú, a mandula is már itt. Mandula is már virágzik. Hát basszus kulcs, lekéstem a lemosó permetezést. Csúnyán lekéstem, bassza meg. Hát még ennek, hát nem, ennek már nem nagyon lehet. Bakker! Most az, hogy ősszel is, meg tavasszal is lekésem a lemosó permetezést, az gáz. De hát nem voltam most formában, hát nem voltam kint már nagyon rég itt a kertbe is. Ezt egy jó héttel ezelőtt kellett volna lemosó permetezni. Elbaszott egy időjárás, ősszel nincsen ősz, télen meg nincsen tél. Aztán így, hát utóbbi időkben nem egyszer, nem kétszer decemberben volt az őszi lemosó permetezés. Ez is már ügyezget. Ez mondjuk még nem baj, tehát a rügyre rá lehet küldeni. A virágra már kevésbé, meg a zöld levélre. Oh, na, és hát a som. A som az ugye mindig februárban virágzik. Tehát ő a legelső növény a kertben nálunk is. Ez egyébként egy csodálatos tulajdonsága, hogy ő már februárban gyönyörű, szép, sárga virágokat csinál, ezt így a kék háttérrel. Így adja nagyon magát. Szóval ilyen virágai vannak a somnak. Szép. Na, itt vannak a mézbogyók, ugye ebből is 2 volt, aztán még egyet ősszel ültettem, ez a harmadik. És ahogy látom, hát ő is már levelesedik. Jóska. Ott van, levelesedik szépen, meg ott több helyen is levelesedik. Hát ezek a régebbiek már jól levelesednek. Hát itt is már zöld levél. Itt most már nem lehet lemosózni. Egy zöld levél minden. Fasza, egy munkát megspóroltam, de az nagyon nem jó, hogy megspóroltam, mert ez a kórokozóknak viszont nagyon kedves, hogy ez a munka meg lett spórolva. Na, japán körte. Szépen rügyezik. Még erre is lehetne küldeni ott a levélre. Hát vagy szelektíven, nem fújok le mindent. És akkor azok, amit már kihajtottak, de hát mondjuk, na, most legyünk őszinték, nem sok realitását látom, hogy egyre végigbírom cipelni a permetezőt. Még szerintem kell egy pár nap, amíg. Hiszen most, hogy magamat fölcipelem, már alig bírok szuszogni. Megette a tüdőmet ez a korság, ami most volt. Na, ez a jobb állapotú datolyaszilva, de azért ennek is repedezett a kérge, de ennek legalább nem vált le a kis gesztenyénk. Szóval, hát ja, azt is lehet, hogy akkor válogatok, hogy mit durrantok le és mit nem. Még azzal is lehet, hogy jobban járok, ha szelektíven durrantok, mintha semmit. Hát az a helyzet, hogy a természet beindult. Ja, és még ott is vannak levágott ágak, mert ugye ezt a diót is megvágtuk. Az is belógott, ott mondjuk nincs olyan sok, de azt is le kell akkor cipelni. Na, hát szóval lenne itt még feladat a kertben.
meg van is feladat a kertben, de egyelőre csak mászkálni, meg magyarázni tudok. Olyan hatalmas fizikai aktivitást nem tudok kifejteni. Igen, hát azért itt is vannak ott levágott ágak. El is felejtettem. Hát így nézzünk itt, egy kis maradékot elkentem itt erre a vastagra. Mindenkire nem jutott, a lentiekre már nem jutott. Ez, ami itt el lett kenve, ez 1 kiló mészpor volt. Gyakorlatilag 6 liter vízzel felhúzva. Úgyhogy hát itt a fő cél a vékonyabbak lekenése volt. Itt már erre a vastagra jutott, a többire nem, ott látszik, hogy azok ugye nem ilyenek. Na, hát ennyi volt a kerti bejelentkezés. Remélem, hogy előre ezzel mindenki kíváncsiságát kielégítettem. Én most ugye palántázásról, meg ha lesz lemosópermetezés, nem akarok videót csinálni, hiszen lemosópermetezős videó is van, vagy 3 a csatornán, az palántázós videóról is van, vagy 3 a csatornán már. Úgyhogy most így fölöslegesen lehet, nem mutatnék senkit vele, de majd meglátjuk, mert ugye palántázásnál majd annak a nézőnek, aki küldött cuccokat, a magjaiból fogunk dolgozni. De most igazándiból, amíg ki nem kell, úgy nincs benne látványos eltérés, úgyhogy tényleg nem sok értelmét látom, hogy szokás szerint ott is vannak levágott ágak. Kis zöld edénykébe nyomogatom bele a földbe a magokat, arról készítsünk videót, mert olyan már volt egy pár. Aztán majd inkább akkor, mikor elindultak a palánták, és akkor utána készítünk. Na, de majd meglátjuk, hogy lesz. Sziasztok!